Sziasztok, Csövi Minecraft vagyok, és itt vagyok egy újabb érdekes videóban, ami nem egy szokásos videó, de majd el is mondjuk, itt van velem Clizinel Steve. Szia! És ebben a videóban a YouTube-on fogunk nézelődni, és a Daily Doves of Internet csinált egy olyan videót, hogy Best of the Internet, szóval, hogy ezek az interneten a legjobbak 2025-ben. Talán ismertethetitek, és köszönjük neki. De hát akkor indítsuk is a videót. These are the best videos of 2025. Boom. Meg ez egy kicsit ilyen kihívás, hogy így... Ja, én most megállítottam. jó van. Szóval egy kicsit ilyen kihívás, hogy kiröhög, érted? Ja. Itt jön le a csúszdán. Jó, nekem egy röhögés. Ó, Steve látta már ezt a videót. Azt mondja, hogy az a szegény macska. ja, megállítottam itt a macskánál. Szóval itt ilyen vicces jelenetek így egybe. Én megállítottam, Steve. Oké. Úristen, ez mi, ott repül a labda? They got the wrong confetti color for this gender review. Ezek mit fognak itt csinálni? Majd azért írjátok meg kommentbe, hogy szerintetek milyen beteg már ez a videó. No. Ó, De hol tartasz amúgy, Steve? hát 4 The perc. principal and students decided to prank and scare 45. people at their graduation. Én 1 perc 10. Ja. Várjál, itt megállítom, 1 perc 12-re tekerd vissza. Ezek mit fognak csinálni? Mit fognak ezek itt csinálni? Szóval ebben az új reakció videóban, hát szerintem még a csatornán nem találkoztunk ilyennel, szóval ez az első videó, hogy nem hogy Minecrafton kívül vagyunk, és szóval értitek. Reméljük, hogy tetszik. Az egér, jó, megijedt. Mi az, hogy megijedt az egér? Hogy ide vannak írva a linkek a... Ó, elment a Now, kocsi. once they're all off, you should be able to just stick a bar in here. És hogy így elmegy a kocsi. No. Okay. Have you been eating the bubbles? Na. Ó, Ez mekkora már ilyen szerencséje van annak. Ezért ti szoktatok ilyen árkádot játszani? nem, Te szoktál, Steve? nem annyira. Hát, én sem nagyon. Majd írjátok már, hogy szoktátok-e. I have no idea why this mascot did this at a kid's party. Jó, mondjuk ez amúgy nem volt annyira poénos. Ez az. I'm trying to go to sleep or take a nap, and he's just. You never know who else might also be Hallottad, enjoying life. eljátszotta azt a tű-tű-tű-tű-tű-tű. Ja, igen. A Kolosseum mellett. Ja, Itt egy egér ott kiszagol. ja. Itt a kutya megy. Ratatouille. Itt a kocsiban mennek, azt ott a kutya íz. A kutya íz. How did you get us out of that? How the did we not get in an accident right there? Amúgy megpróbál kapcsolni nektek feliratot. Hát,
Jó, hogy kapcsolok magyar feliratot. That's looking pretty bad weather out there. Come on, pup. Come on, get in the house. Let's go. Come on, come on. It's getting rough out there. Get in here. Come on. Let's go. What the heck? Ez mit csinál? Okay, I guess you can come too. Estamos aquí en la lavandería porque la María ha venido a lavar un peluche. Ez mi volt? Úristen, ez mi volt? Ezek tetszenek nektek ezek az esések? Ezek viccesek azért. Te hol tartasz amúgy, Steve? 3:53-nál. 3:36-ra tekerd vissza szerintem. Jó. Ez szólj, ha kész vagy, mert azért néha amúgy azért nehéz ezeket. Szóval Jó, egyébként most itt ezeket vagyok. nehéz fölvenni. Jó, Ja. indítom. Nehéz ezeket fölvenni. Ja. Az gyors volt. Beleugrott a vízbe. Jaj. Na gyerünk itt, Ti jártok amúgy edzőterembe? Az nagyon erős csávó. Tudod, hogy le fog esni? Leúszta a gatyát. The battery for his drill started a malfunction. Remélem azért el tudjátok olvasni a feliratot, nem olyan gyors. Ez milyen villám volt már? I'm so hungry I could eat a bus ride, man. Ez mi volt? She realized that after owning them for 10 years, she has never told her dogs what her name is. My name's Taylor. Így összenéztek a kutyát, láttad? Ja. Az, hogy te neved? Szép volt. Jön ilyen kocsival. Az a feltörte az ablakot. Tudjátok, ez a vezetésnél ez az újraélesztési teszt, tudod? Ja. Oké, az már nem él. Látod, ledőlt a paddal. Ja. Az a cica. Duck Adam going for his first swim. Be careful, Adam. Először megy úszni. Az annyira gyors. Szerintem föl volt gyorsítva amúgy. Oliver. Ja, Így milyen szeme volt, ez jaj. szuper. Okay. They saw a turtle in the middle of the road and decided to turn around and save it. Damn it. Oh, we gotta go get... What? There's a turtle back there. They're going to save it? He's gonna get the turtle. Jaj. Úristen. Switch tablet. Okay, let's see which one. That's the Talán melyikre Let's see megy? which one you go. These poor grasshoppers were holding on as tight as Azt they gondolja. could. Itt megy a repülővel. Írjátok már meg kommentbe, hogy hányszor ültetek már repülőn. Ja. These paintballers are getting ready to sprint out in a battle. És amúgy... Paintballoznak ezek. Ó! Neki rohant Az, hogy... Az olyan, mint én most a... Szép. Az olyan, mint én most ma a They tried to ding dong their hógolyózásnál. neighbor. Jaj. Mekkora... Gyerünk, menjél! Hú, azt láttad? Ja. Lőttem.
This truck driver radioed his Oh, other truck not driver nice to enough. tell him a joke. Mesél egy viccet a kamionsofőr. Hát ő azt nem szereti. Oh, nem! Az szép volt. Azt látod. She wouldn't stop crying, so Dad decided to confuse her. Gyerek I a need this guy bajta a to show up at my sírás. next birthday party. Fogalmam sem volt, hogy mit tettek. Oh, jaj! Gyerek! Chewbacca, could I do an impression of you real quick? I've worked really long to do this. Is that okay? Yeah, Chewbacca. Yeah, Chewbacca. It's me, Chewbacca. You like it? Szamuráj nagyapó. Láttad, puszit küldött a... Aha. A kazú ideje. Azt látod, ő veszik a rendőrök. Szerintem ezt az egy... Ellopta. This delivery guy was trying to drop off this balloon and birthday card. Ne! Ajaj! I'm gonna get fired. Jaj. Ez oké. Az mi történt ott? Ójaj! Kisípol. Volt megállt, azt This láttam. dog is way too smart. Az szerencsés. Az a kutya tényleg. Egyébként fog milyen jönni? nyugodt volt már amúgy? Nem tudom. A bunch of dangerous chemicals mixed together in the driver's kamera. trunk. Csomó vegyszer összekeveredett a kukás kocsival. Remélhetőleg az megtanít titeket, hogy ne tegyetek cigit a kukába. Szoktatok bokártozni amúgy? Nem mindig, de időnként szoktam. Ójaj. Egyébként biztos sok... Kapott egy $100? $100? Az egy elkényeztetett gyerek. In Brazil, it is tradition to give the first piece of your birthday cake to the person you love the most. Szoktatok pingpongozni amúgy? Az írjátok meg azért ezeket kommentbe. De mi baja van ennek a gyereknek? Ez a vúglób, ez már többször They volt. gave him his first piece of bacon to see what he would think. Ez bacon? Ez az első darab baconje. Nézd! Thank you, Mama. Nézd! Ez a kutya fargát. Az miért futott? Látod milyen a hasa? Ja. И сейчас улыбается. Most mosolyog. This driver decided to block this biker for no reason. What are you doing? Nem engedi el a motoros. Kinyitotta az. De jó neki. Kinyitotta.
egyébként. Ja, itt Magyarországon. He wanted to see if his dog would give him his sock back in exchange for some bread. Visszaadja neki ezeket. Jaj. Az egy okos kutya. Az egy okos kutya. Apró. Kijött. Jaj, az a gyerek jön. Szegény gyerek. Elkezdett. She was really nervous to show this portrait that she drew of her mom. Ez a portré. Is that me? No, it's nice. It's so nice. Oh, I've never. Jaj, levet az apja. Jaj. Az a So how gyerős does something rugás like volt. this even happen? Eggs. Oh, I can't remember. Maybe like $8. Valakinek, valamilyen fizikusnak a kommentbe el kell azt magyarázni. Hát ott van a hal. Ja. He was trying to teach him how to ride a motorcycle. The company was working on giving him a new roof. Új háztető. Ajjaj. Amúgy ezek túlélik amúgy ilyet? Vagy csak mi Hát röhögünk rajta? kiírja, hogy nobody was hurt az This elephant alján. somehow wandered into this Buddhist temple. Ja, amúgy tényleg. Buddhista. Van hatalmas. So this bike rider got super lucky. Nagyon nagy. Lássuk. Tényleg ennyi. Te úgy látod már előbb ezeket a pontot fordult fel egy... Oké, az szerencsés. Mikulás. These firefighters were checking in on a gas leak Anya, that sent these Mikulás manhole létezik. covers flying into the air. Mikulás. Amúgy ezt tudjátok, hogy szokott ilyen lenni. Úgyhogy így kirobban a csatorna. Táncolnak. Most futnak. Mi történik? Konkrét szaltó volt. Gondold el, This hogy goose thought it would be a good ennyi idea to go in the mérgesek tiger voltak. enclosure. Tigrisek. Segítség! Segítség! Nézd, ott elijeszti. Ez elijeszti. Ja, elijeszti azért. Jaj, mi fog történni? Na, biztos fejbe ver valakit, nem? Ja. Csak ő volt. Hát ő szabad. And fell asleep for 3 hours. 3 órát aludt. Hát jó sokat fizetett érte. Night night. Jaj. Hát az menő, az igazán menő. I guess this is De a mi really volt good a way to poén? try and sell balloons on a beach. Időnként nem poénos, csak menő. Próbálj! Ezt adja el! Gondold el, hogy az mennyi műanyag. Meg hogy mennyi ideig tartott összerakni. ready to be picked up, ma'am. Ez ilyen Florida lehet, vagy Miami ez itt. Nézd, látod elkezdte és aztán lekapcsolta a rendőr. Jaj, milyen... Az vicces, az vicces.
számítógéppel, ugye? Nem tudom. De azt annak az arcát... They're just trying to enjoy their time fishing on the lake. Ja, jégforgászat. Hát igazából, hogyha tetszett nektek ezt a videó, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára, és nézzétek meg a második részt. Sajnos már nem fér bele egy videóba ez az egész rész. Szóval, hogyha tetszett a videó, akkor iratkozzatok föl, lájkoljátok a videót, hogyha szeretnétek még ilyenfajta tartalmakat. És hát akkor sziasztok! Szia!